Több mint 50 különböző helyen tombol bozott tűz Görögországban. Atén mellett egy gyermektábor lakóit kellett evakuálni, míg a külföldi turisták körében népszerű Elafonissos szigetén egy szállodát és egy kempinget ürítettek ki. Bár az üdülőhelyen nem sérült meg senki, a kormányzóság kiadta a legmagasabb vörös riasztást. Országszerte több száz tűzoltó próbálja megfékezni a lángokat, sőt néhány napja már repülőkről is oltják az erdőt. A hetek óta tartó hőség és a heves szél miatt azonban rendkívül nehéz dolguk van a hatóságoknak. Tavaly Attika régióban pusztított az ország történetének legnagyobb erdőtüze, akkor 102-en haltak meg. Ismét ezrek tüntettek a kormány és Alexander Vučić elnök ellen Belgrádban és több más szerb városban is. Tavaly december eleje óta ez volt a 21. ellenzéki tiltakozás. Az 1 az 5 millióból elnevezésű, már mozgalommá vált hétvégi demonstráció az ortodox húsvét miatt sem maradt el. A tüntetés szónokai hangoztatták, nem hátrálnak meg és nincs bennük félelem a diktatórikus rendszerrel szemben, a demokráciáért és a szabadságért vívott harcokban. Minden pártól függetlenek, sem keletről, sem nyugatról nem kapnak anyagi támogatást, és erre büszkék hangoztatták. Némely korábbi erőszakba forduló hétvégi akcióval ellentétben ezúttal békés atrocitásoktól mentes volt a belgrádi tüntetés. Rendkívüli állapot van érvényben egész Csehországban az áradások miatt, az ítéletidőben többen meghaltak. Prágában elővigyázatosságból a teljes metrót lezárták, és a központi szennyvíztisztító telep sem működik. Az árnak mobilgátakkal és homokzsákokkal állják útját. Az elöntött fővárosról most nem csak a külföldiek készítenek képeket, az ott élők közül is sokan megörökítik az elöntött cseh fővárost. Rengeteg prágai utca került víz alá, annyira, hogy le is kellett zárni őket. Ezt sokan ijesztőnek tartják, ez a kisfiú is. Édesapja szerint az egész olyan, mint a 11 évvel ezelőtti áradás idején, annyi különbséggel, hogy most legalább vannak mobilgátak. Az ár miatt Prága jellegzetes építményére, Európa egyik legrégebbi hídjára, a Károly hídra sem lehet felmenni. Itt voltunk tegnap, ma is visszajöttünk. Így teszünk egészen addig, amíg vissza nem húzódik a medrébe a folyó, mondja egy ausztrál turista. A prágaiak fegyelmezettek, de tartanak az árvíz pusztításától, jelentette a helyszínről Hajagos Andrea, az Euronews magyar tudósítója. Nekem úgy tűnik, hogy itt Prágában elég nyugodtan fogadják az emberek azt, ami történik. De beszéltem néhány olyan emberrel is, aki pontosan emlékszik arra, hogy mekkora pusztítást végzett itt az ár 11 évvel ezelőtt. Ők tartanak attól, hogy ez megismétlődhet. Hajagos Andrea, Euronews, Prága. Harmincadik napja tartanak a kormányellenes tüntetések a bolgár fővárosban. Ismét több ezer ember követelte Szófiában Plamen Oresharski kormányának lemondását. A tiltakozók korrupcióval és maffia módszerekkel vádolják a kormányt. Néhány hete nagy felháborodást váltott ki, hogy a miniszterelnök egy közismert oligarchát nevezett ki a titkosszolgálat vezetőjének. A döntést Oresharski visszavonta, de a tiltakozás folytatódik. A májusban beiktatott miniszterelnök egyelőre nem reagált. Németország és Franciaország szófiai nagykövete a tüntetők mellé állt. Közleményük szerint az oligarcha modell nem fogadható el az Európai Unióban. Lisszabonban a portugál kormány megszorító intézkedései ellen tiltakoztak. A tüntetők buszokkal torlaszolták el az április 25-e hidat, miután a rendőrség biztonsági okokra hivatkozva nem engedélyezte nekik, hogy átsétáljanak rajta. Ettől függetlenül a híd másik oldalán több ezren tüntettek. A résztvevők a napokban bejelentett 2014-es költségvetés ellen tiltakoztak. A portugál kormány tervei szerint jövőre emelnék a nyugdíjkorhatárt, 12%-kal csökkenne a közalkalmazottak bére, egyes területeken pedig a jelenlegi 35-ről 40 órára nőne a heti kötelező munkaidő. A demonstrálók a Pedro Passos Coelho vezette kabinett távozását követelték. A miniszterelnök szerint a megszorításokra épülő költségvetésre a nemzetközi hitelezők feltételei miatt van szükség. Program prezentat de Always Discreet.
pentru protecție în fiecare zi. Program prezentat de Always Discreet pentru protecție în fiecare zi. Сила тайги, сила реки, сила гор, сила духа, сила воли, сила красоты, сила семьи, сила традиций, сила движения. Сила света. Сила Сибири. Национальное достояние. Saw you dancing on the street. Wrote your love songs in my sleep. And I recall the days we had before. And I know that we're not talking anymore. American Express hitelkártyájával új élmények várják. Most 10% visszatérítést adunk az első 10 kártyás vásárlás után, és 0 forint az első éves főkártya és társkártyadíj. Igényeljen American Express hitelkártyát az OTP banktól. България бизнес било мръсна дума. Да, звучи мръсно, защото в бизнеса има черен къртовски труд, следите от който се виждат и под бялата риза. Защото трябва да управляваш смело съдбата си, без да забравяш още колко съдби зависят от теб. Бизнес може да звучи като мръсна дума, но се прави от хора с чисти сърца. За тези хора Банка ДСК създаде нов модел на обслужване. Заповядайте в новите ни специализирани центрове за бизнес клиент. Na? Maminko, až budu slavnej a bohatý, tak co vás postarám. I'm a little boy who's looking for a bit of joy, and it's not so evident at all, not so evident at all. Made myself a paper plane, was floating well until the rain came. It's not so evident at all. Will you play with me, my friend? Will you go with someone else?
Vezměte řešení své penze raději do vlastních rukou. Přijďte k nám. Poradíme každému, jak na to. Este é o Portugal que faz. O Portugal que faz mais. Faz melhor. Faz o que nunca foi feito e refaz o que foi desfeito. E este é o banco que o ajuda a fazer. Desde sempre e agora mais do que nunca, o novo banco está ao lado das empresas, dos projetos e das ideias portuguesas capazes de fazer a diferença na vida das comunidades, das famílias, das pessoas. Porque a economia somos todos nós. Novo Banco. În fiecare zi, informațiile care contează vin direct la tine. Jurnalul de știri ProSat.info îți aduce știri clare, obiective și bine documentate. De la probleme externe până la evenimente importante externe și Ungaria sau Bulgaria, prezentăm informația pentru a te ține conectat la realitatea Ungariei și Bulgariei. Profesionalism, echilibrul și dedicare, toate într-un singur loc. Bună dimineața! Sunt Emil și vă dau întâlnire în fiecare zi de la ora 6 până la miezul nopții la jurnalul de știri ProSat.info. ProSat.info, vocea Europei, vocea ta. Аз съм Лиляна Боянова. Аз съм Иван Георгиев. Ще търсим заедно всички гледни точки. Всяка събота и неделя, само по BTV. När det är dags att gnugga sömnen ur ögonen och vakna upp till en helt ny dag. Följ med alla dina Playhouse-vänner till Frukostklubben. Frukostklubben, varje morgon från klockan 6 på Playhouse Disney. Den här påskhelgen får vi besök av en väldigt speciell gäst. Hejsan! Tingeling är tillbaka. Alla verkar ha så bråttom. Och tillsammans med sina vänner gör hon den här påsken till den bästa någonsin. Perfekt! Se filmen Tingeling på påskafton klockan 5:30 på morgonen. Och igen klockan 3:45 på Playhouse Disney. Spänn fast säkerhetsbältet. För vi ska ut på nya äventyr. Med... Specialagent Oso! Ja, visst! Jag är på väg! Precis enligt planen. Mer eller mindre. Nya äventyr med specialagent Oso. Helgmånader 5:30. Startar nu i helgen på Playhouse Disney. Cu pământ sau fără, știm cu toții că în agricultură este o pâine de mâncat. Cu idei noi, sfaturi eficiente și investiții deștepte, România va deveni iarăși grânarul Europei. Viața satului ne privește pe toți, în fiecare duminică la TVR1. Det här ska bli den bästa vinterdagen någonsin. Det är vinter på Disney Channel. Det snöar! Och vi bjuder dig på en hel hög med iskalla avsnitt. Dina favoritstjärnor åker snowboard, skridskor och har massor med kyligt skoj i snön. Häng med Disney Channel på en vecka i snön. Måndag till fredag klockan 5:05 och lördag och söndag i MyDC från 4 februari. Vintermånaden är nästan slut. Men oroa dig inte. Vi sparade det bästa till sist. Nämligen 3 helt nya avsnitt av Phineas och Ferb. Perfekto! Plus sommaren, den är din specialen. Klockan tickar, hörni. Va? Vinterfredag, nu på fredag från 20:03. Bara på Disney Channel.
Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi.